Egy öngyűjtös tégen, így. Hát konkrétan kurvára nem látszott Mindegy, semmi. itt csörözgetünk, vagy beszélgetünk így a horrorfilmes élményeinkről, így eszünkbe jutott a péntek 13. Jaj, vasárnap van. És így eszünkbe jutott az jelenet, amikor így a Jason anyjának, Jason anyjának, vagy Mrs. Voorhees így lecsapják egy bárgyal a fejét, és ilyen romantikus gondolatok támadtak elől. Az ilyen barátom vagyunk itt, meg Andrea, meg Bencével. Akik nem akarnak kamerán. Igen, De akkor... Jó, hagyjuk. Ők csak így statisztálok, igen. Kapnak érte ilyen napi 20 000. És hát Adrián is itt van, csak nagyon széjjelösködik. Nézd Adrián. Adrián már nagyon jót érez. Kiültette a pénztárcáját. És elpiálta, édesanyja büszke lesz rá. Ezért ennyire igen, egyébként van ez a Rocky, ezt mindig ezt isszuk. Ez 179 forintba kerül. Szerintem életem egyik legjobb söre. A kőbányai cég gyártja, és Tulajdonképpen ugyanaz a kettő, csak... sokan azt mondják, hogy kurva szar, de szerintem tök jó, nem tudom. Mózes. Mózes, igen. Azért mesélj, hogy milyen söröket szeretsz. Hát a Rocky. Hát a kőbányait is megiszom, de az Rocky, az mégiscsak Rocky. Meg az izét, amit a dolgosok. Ja, régen a Ludóba is lehetett kapni Rocky, csak most már nem, mert hogy így kivonták a forgalomba, és múltkor akartuk kérvényezni, de hát nem jött össze, szóval. Meg amúgy is azt hiszük, ami a legolcsóbb, szóval. Hát igen, nagy lábon élünk. Így a nyári festős melóból annyi nem jön be. Adrián, te meg mit is dolgozol? Semmit. Adrián semmit nem dolgozik.